Sziasztok! Üdv újra a Pénzügyi Fitness csatornán, én Mészáros Péter vagyok. Most éppen Szabadbattyánból jelentkezem, és mivel jó idő van, gondoltam, kijövök ide a természet szélére, és válaszolni fogok egy nézői kérdésre is. De először nézzük meg, hogy mik voltak a pénzügyileg is fontosabb hírek áprilisban. Mindenképpen kezdjük ott, hogy a Fidesz nyerte a választásokat, és azt rátok bízom, hogy van-e összefüggés a két dolog között, de az ezt követő héten 3-4-szeresére ugrott a külföldi állás után érdeklődők száma az erre szakosodott portálokon. Úgy látszik, hogy a kialakult helyzethez mindenki úgy alkalmazkodik, ahogy tud, a fiatalok nagy része pedig lábbal fog szavazni. Aztán napvilágot látott egy újabb felmérés is, miszerint a kezdő buszsofőrök átlag fizetése az magasabb, mint az egyetemi adjunktusoké, akik már legalább 10 évet lehúztak az egyetemi oktatásban. Tehát annak ellenére vannak még bérfeszültségek természetesen az országban, hogy az elmúlt években és most is folyamatosan a bérek folyamatosan fejlődnek. Az egyetemi oktatók bérezése is nagyot emelkedett az elmúlt években, de még mindig szükséges ezt tovább emelni. És ugye erről nekem Izrael jut eszembe, mert Izrael egy lemaradó ország volt, egy konfliktusokkal teli ország volt, de aztán rájöttek, hogy nekik a tehetségekben, az eszükben van a potenciál, létrejött egy társadalmi konszenzus, politikai akarat is, és elkezdték bevonzani a külföldi oktatókat, pénzt raktak a rendszerbe, hatalmas pályázatokat hirdettek kutatásfejlesztésre, és igenis az volt a céljuk, hogy ezen a területen fejlődjenek. Ezért aztán mára Izrael a világ élvonalába emelkedett, ami a kutatásokat és az oktatást illeti. Lehet, hogy Magyarországnak is szüksége lenne egy ilyen társadalmi konszenzusra. De csak ha élhető jövőt szeretnénk magunknak. Aztán másik nagyon érdekes dolog, hogy mindenki az önjáró autók technológiájára figyel. Lásd Apple, Google, Uber autók. Miközben ott van egy másik iparág, amit vízi szállítmányozásnak hívnak. A világ kereskedelem 90%-a a vízen közlekedik, ezért aztán több cég van, aki ráugrott erre a témára, és nagyon valószínű, hogy az önjáró hajók azok előbb fognak megjelenni, mint az önjáró autók, mármint úgy tényleg elterjedve a világon. Szerintem ez egy nagyon érdekes kérdés, és ebből is biztos, hogy nagyon sokat fog fejlődni a technológia. Kíváncsian várom, számunkra fogyasztóknak ez biztos, hogy nagyon jó lesz, hiszen le fogja nyomni az árakat. Ha már valami lenyomja az árakat és szállítmányozással kapcsolatos, akkor meg kell említeni, hogy Franciaországban is elkezdték építeni a Hyperloopot. Ha még nem tudod, mi az a Hyperloop, ez lényegében egy nagyon hosszú cső, amiben kapszulákat helyeznek, és a kapszulákat rettenetesen gyorsan lehet mozgatni vákuum segítségével, nyomáskülönbség segítségével. Ezzel aztán embereket lehet szállítani, árukat lehet szállítani. A többit a fantáziádra bízom. Egyelőre még csak egy 320 méteres kis szakaszról van szó, amit tesztüzemnek építenek, de az látszik, hogy próbálják megvalósítani ezt a technológiát, ami szintén Elon Muskhoz kötődik, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ennek is a vége. A következő hírem már sajnos nem annyira jó a fogyasztóknak, ugyanis az Amazon most már nem szállít ingyenesen Magyarországra. Ugye az Amazon azért volt egy remek dolog, mert ha bármilyen terméked volt, ami lényegében nem volt romlandó, akkor te azt odaadtad nekik. Ők adtak egy felületet, amin a vásárlók azt meg tudták venni, megoldották a disztribúciót, a kiszállítást, mindent ingyen, neked csak el kellett adnod azt a terméket az ő felületükön. Ez a vásárlóknak is nagyon kényelmes volt, de sajnos úgy döntöttek, hogy most már Magyarországra nem szállítanak ingyen. Itt Európában, még Nyugat-Európán belül még azért ingyen szállítanak, de Magyarországra már sajnos nem. Hallottál már arra a fogalomról, hogy magyar selfie? Én sem, de a minap böngésztem a Bloomberg oldalát, és volt ott egy cikk, hogy magyar selfie, mondom, mi ez, megnézem, és arról volt szó, hogy a magyar selfie-k felrobbantották az internetet, úgymond, mert nagyon kreatívnak találták, hogy magyar emberek kitűnő selfieket osztottak meg magukról, és mindenki elkezdte találgatni, hogy ez hogyan lehetséges, hogy tudták elérni, hogy ilyen fantasztikus szögekből selfieket készítenek a magyarok. Aztán rájöttek, megosztották egymás között, hogy mi ennek az oka. Ez egy drón, egy új picike drón, ami elfér a tenyeredben, a mobiloddal tudod irányítani, nagyon egyszerű használni, és leginkább szelfizésre alkalmas. Egyébként ezt egy német cég tervezte, de engem annyira megfogott, hogy magyar selfie-nek hívják, hogy muszáj erről nektek beszámolnom. És én egyáltalán nem vagyok egy nagy energiaital fogyasztó, de hatalmas sikertörténet a Hell energiaital Magyarországról, ami most már nem is tudom hány országban van jelen,
és április eleje óta Bruce Willis a reklámarcuk, ami szerintem egy sikertörténet, és magyar termékek kapcsolatban nagyon régen láttunk már ilyen világsztár, talán Agassi óta nem is volt ilyen. Úgyhogy csak így tovább, mindent bele. Az utolsó hírem az hivatalosan Horvátországhoz kapcsolódik, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy Magyarország mikor jut el ebbe a fázisba, mint most Horvátország, ugyanis a horvát elnök kiakadt, hogy Horvátország lényegében haldoklik, demográfiai válság van, a népesség rohamosan csökken, most a 4 milliós lakosság az évszázad végére már 2 millió, 2,5 milliósra fog csökkenni, ha szerencséjük van. A fiatalok elvándorolnak, elhagyják az országot, nem lesz, aki dolgozzon, nem lesz, aki adót fizessen, nem lesz, aki nyugdíjat fizessen, úgyhogy a rendszer össze fog omlani. Ez Magyarország számára is mindenképpen ismerős kell, hogy legyen, hiszen a magyar lakosság is vészesen fogy, még nem annyira rohamos tempóban, mint a horvát, de azért eléggé fogy, és akkor még nem beszéltünk a kivándorlásról. Vannak kormányzati törekvések, hogy ezt megállítsuk, Horvátországban is vannak, de valahogy nem az igazi, valahogy nem találják el, hogy mi kell ennek a generációnak, hogy több gyereket szüljenek, és hogy ne vándoroljanak el. És ez is kapcsolódik az első hírhez. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a társadalom mit talál ki ez ügyben. Remélem, hogy ezt a dolgot még vissza lehet fordítani, de egyelőre nem ebben az irányban haladunk. Csak abban tudok bízni, hogy Magyarország ezt képes lesz megoldani. Ez egy közös ügy, ez nem szabadna egy párt ügyének tekinteni, ez mindenképpen egy nemzeti identitást érintő közös ügy. Ugye nemrég megosztottam, hogy mi a szakmám, és ezzel kapcsolatban jött egy kérdés, amire most szeretnék nektek válaszolni, talán többeket is érdekel. Ugye arról van szó, hogy a CRO cégeket a gyógyszergyárak bízzák meg munkával. Van esetleg a két fél között valamilyen korrupció? Szeretne a gyógyszergyár nyomást gyakorolni a CRO cégekre, hogy mégis milyen eredmény jöjjön ki? Erre magabiztosan azt tudom mondani, hogy nem. A gyógyszergyárak meg sem próbálnak ránk hatni, hogy befolyásoljuk az eredményeket. 2, nekik az lenne az érdekük, hogyha egy gyógyszerük rossz esetleg, akkor az minél hamarabb, minél korábbi stádiumban kiderüljön, hiszen ha később derül ki, minél később derül ki, annál többet investáltak bele, és annál nagyobb a bukó. Ezért aztán szeretnék, hogy ha egy gyógyszerjelöltjük nem működik megfelelően, akkor az minél korábban derüljön ki. A harmadik dolog az tulajdonképpen a rendszer maga, amit használunk, amivel dolgozunk. Nem is tudjuk befolyásolni az eredményeket. Minden mérési eredmény eltárolásra kerül, és nem lehet letörölni, nem lehet kitörölni eredményeket. Olyan mondjuk előfordulhat, hogy egy adott mérést, amiben mondjuk 30 minta van, én nem fogadok el, de ennek is tudományos alapon kell múlnia. Tehát nincs olyan, hogy nem jött ki egy eredmény, számomra nem megfelelő, ezért aztán nem fogadom el. Ilyen nem létezik. Ha felmerül ilyen gyanú, akkor én nagyon nagy bajba kerülök, és ezt higgyétek el, hogy ezt kideríti a gyógyszergyár is, és kideríti a gyógyszerfelügyelet is. Nem is lehet csalni, és higgyétek el, hogy a betegek biztonsága tényleg az elsődleges szempont. Azok a normák és szabályrendszerek, amiket betartunk, azok világszinten ismertek és tudományosan elfogadottak. Nagyon nehéz ez szerint dolgozni, de megéri, és csak ez szerint érdemes dolgozni. Ezzel a gondolattal be is fejezem, és kívánok nektek nagyon szép napot. Sziasztok!